Itt Ausztriában nagyon ki kell számítani azt, hogy mikor jön eső és mikor nem, főleg itt Salzkammergutban, ahol egyébként nagyon sok eső van, de van nagyon sok olyan idő is, amikor nincs, és hát itt a meteorológiát nagyon figyelik a parasztok, és ugye a füvet kaszálják. Ezt nem tudom, hogy milyen növény itt az út mellett. Érdekes. Itt vannak a kamionok, itt van egy Raststätte, Szent Georgen Raststätte. Hát itt már a buzát is learadták, kicsit megdolgozták a földet, és akkor hát itt van a tegnap lekaszált fű. Igazából most nagyon jó idő van, tegnap is jó idő volt, ma is jó idő lesz, gyorsan megszárad, és akkor ezeket így be fogják bálázni. A kukoricának nagyon jó sora van, nagyon gyorsan megnőtt, és nagyon szép zöld. Bár itt az elmúlt hát mondjuk az utolsó egy hónapban nagyon kevés eső volt itt is a szokásoshoz képest, de ha egy picit is esik, nagyon gyorsan észhez térnek a növények, mert hát azért a talaj az jelentősen tartalmaz vizet. Van csodás idő van. Megint gyönyörű napsütés. Ezen a kerítésen ugranak át a migránsok, vagy flüchtlingek, vagy akik menekültek, de hát akik nem dolgozni jönnek, hanem csak úgy jönnek. És itt szokták várni őket a Raststätténél különböző slepperek, vagy valamilyen ide-oda cipelők, nem tudom, hogy minek hívják őket. És hát itt ezen az úton jönnek, de mindig egyedül, egyenként jönnek, és akkor nem csoportosan, az feltűnő lenne. És akkor itt átugranak a kerítésen, és akkor utána mennek tovább ide-oda. Ha jól tudom, akkor Szent Georgenben van egy ilyen flüchtlinge kert, vagy nem tudom minek hívják, sátrak vannak felállítva, és onnan egyenként szállingoznak el az autópálya fele. Hát, hogy aztán megszöknek, vagy nem szöknek meg, ezt nem tudom. És az autópálya, az A1-es autópálya, ha jól tudom. És akkor hát innen nagyon egyszerű Németországba, vagy bármelyik irányba elszökni. Látjátok ott fönt azt a kaput? Ott fönt. Itt van egy lépcső, és akkor ezen mennek föl, és akkor ez nyitva van ez a kapu, és hát onnan nem tudom, hogy hogyan mennek tovább, vagy hogy mi van ott még. Érdekes kérdés mostanság, hogy mennyire biztonságos Ausztria. Az biztos, hogy mondjuk nekem nincsen tapasztalatom azzal, hogy megtámadtak volna, vagy a szomszédomat megtámadták volna, vagy ismerősömet, vagy hasonló, hogy a közelben valami történt volna. Az tény, hogy rengeteg a külföldi, és hát főleg nem európaiak, akik hát nem tudni, hogy miért jönnek ide. Szerintem ez egy költői kérdés, és hát mindenki válaszolja meg saját maga ízlése szerint, hogy valójában miért jönnek ide. És hát igazából a kisebb településeken, faluhelyeken nem igazán jellemző az, hogy itt valami komolyabb életellenes bűncselekmény történne. Vagyon elleni az biztos, hogy van.
amit mondjuk én nem is tudok, de hát nem tudom elképzelni, hogy ne legyen, de életellenes bűncselekmény azt nem nagyon lehet hallani. Viszont a városokban, tehát mondjuk ilyen, hogy Bécs, Salzburg, Innsbruck, Grác, ezekben a nagyvárosokban, hát azért a bűnözés az biztos, hogy megemelkedett. A statisztikák is ezt mondják, és hát a politikusok is ezt mondják. Szóval biztonságos Ausztria, de nem az, ami régen volt. Mondjuk én nem olyan régen élek itt, ez a 8. évem, de igazából én szinte csak osztrákokkal tartom a kapcsolatot, és mikor ilyen téma előkerül, akkor azért ők mondják, hogy régen nem így volt, sokkal biztonságosabb volt, és sokkal jobb volt az élet, főleg még a Schilling korszakban. Úgyhogy ezért Ausztria is szenvedettől az egész gazdasági válságtól, és hát ugye be akarják kebelezni Ausztriát is, tehát az én véleményem szerint Ausztria európai szinten demokráciának az utolsó bástyája. Láthattuk ezt a Covid idején, amikor be akarták vezetni a kötelező Covid-oltást itt Ausztriába. Meg is volt már róla a törvény, hogy be fogják vezetni, de szerencsére itt azért még az emberek összetartanak, gondolkodnak, fel tudják mérni, hogy ennek milyen következményei lesznek, vagy vannak, bár nagyon sokan be vannak oltva, de azóta már nagyon sokan bevallották azt, hogy hát szóval tulajdonképpen át lettek verve, és igazából hát most már majdnem, hogy igazat adnak, nem mindenki, de jó részt azoknak, akik nincsenek beoltva, mert ugye ez az oltás egy ilyen átverés volt, azt mondják. Ugyanez a téma most a Európa utolsó demokratikus bástyája, Ausztria tekintetében a pénz korlátozásának, a készpénz korlátozásának a lehetősége. Tehát azért például itt nagyon el vagyok csodálkozva, hogy vannak olyan időszakok, amikor a bankok nincsenek nyitva, vagy csak 1-2 órát vannak nyitva, be vannak bástyázva, mit tudom én, be akarsz menni egy bankba, és akkor először becsöngetsz, és akkor majd valaki kijön, és akkor talán tudsz esetleg valamilyen ügyet intézni. Tehát semmi sem úgy van, mint régen volt. És az emberek csak csodálkoznak és néznek, mi ez? És hát azért, amikor ez így nagyon bezárkoznak és nagyon becsukják az ajtókat a bankok, hát azért nagyon sok embernek van nagy pénze a bankba. És akkor mi az, hogy egy nagy szám pénzforgalommal, vagy egy akármilyen pénz mennyiséggel rendelkező ügyfél nem tud bemenni a bankba, amikor ő akar nyitvatartási időbe. És akkor volt egy ilyen ellenállás, hogy akkor a bankokat kritizálták, hogy mi az, hogy nincsenek nyitva, mert hát azért elég sok pénzt lehúznak havi szinten csak magáért a számla vezetési díjat, akkor különböző az átutalásoknak a díját, meg azért óriási összegeket keresnek, és akkor arra nem képesek, hogy rendes, normális nyitvatartási időben szervizeljék az ügyfeleket. És hát eléggé a harmadik téma a zöld politika. Most itt meghoztak egy törvényt, illetve hát az Európai Unió hozta meg ezt a törvényt, aminek a törvénynek az elfogadtatásában az osztrák, hát most nem tudom, hogy milyen miniszter, egy nő, elment Brüsszelbe, és az ő szavazata segítségével tudták meghozni Európai Unióban ezt a törvényt, ezt a zöld területeknek a visszaállítását, és már most lehet hallani, hogy vannak tehenészetek, meg állattartó telepek, meg különböző mezőgazdasági vállalkozások, akik bezárják az üzletüket, mert egyszerűen vissza kell nekik állítani azt a 200 évvel ezelőtti állapotot. Hát most én nem tudom, az 200 év az nem egy olyan rövid idő, úgyhogy relatíve nézzük, de igazából ki emlékszik arra, hogy az hogy nézett ki 200 évvel ezelőtt. Szóval igazából itt Ausztriában is elkezdték tönkretenni a mezőgazdaságot, nagyon jelentősen, és amikor bemész a boltokba, akkor már nagyon sokszor találkozol ilyen 3D élelmiszerekkel,
Hát most azt nem tudom, hogy azt feltüntetik-e vagy nem, de hogy ez tehát hogy melyik élelmiszerre teszik rá ezt a címkét, hogy 3D, vagy műhús, vagy mű valami. Én nagyon szeretem a lazacot, a füstölt lazacot, és most valamelyik nap vettem, és nekem annyira furcsa volt, hogy annyira piros volt, szóval ilyen hogy mondjam, tehát, hogy a megszokottól sokkal pirosabb volt a színe. Hát mondom, nem tudom, azért csak megvettem, és érdekes módon, amikor ettem, akkor nekem olyan furcsa volt az íze. Tehát ilyen, nem mondjuk lehet, hogy beképzeltem csak, de szóval ilyen, nem valami jó volt. Hát a negyedik téma az, ami nagyon foglalkoztatja itt az embereket, a menekült kérdés, a flüchtlinge kérdés, mert hát nagyon sokan jönnek, olyan férfiak, ilyen 18 és 30 év közötti férfiakkal lehet találkozni, amelyeken azt az utat, amit mutattam nektek, ott sétafikálnak, mert ugye Szent Georgen innét 1 kilométerre van, és tehát, hogy ezt a menekült kérdést, ezt már nagyon nehezen viseli Ausztria, mert szóval azért minden menekült, ahogy lehet hallani, tulajdonképpen ilyen munkanélküli segélyben részesülnek. Tehát azért nem csak úgy, hogy valamiből kell nekik itt élniük, és hát ők tulajdonképpen, hát most azt nem tudom, hogy ők lágerben vannak-e, vagy valami, tehát, hogy lágerben vannak-e, vagy valami lakásokban vannak, de a lényeg az, hogy cigarettáznak, egész nap nem csinálnak semmit, kint ülnek a padon, hát szóval így is lehet élni. És hát azért ez az osztrák költségvetésének a kárára történik. Úgyhogy ez biztos, hogy nagyon-nagyon foglalkoztatja most itt az embereket, és ez egy nagyon súlyos kérdés, mert azért minden Ausztria lakosra jut 1-2 flüchtlinge. Azért az úgy durva.